get going here. Thank you very much. Köszönöm szépen. Köszönöm. You guys got great energy. Fantastic. Hatalmas energiátok van. Okay, we're at 40 minutes. We're going to go very quickly. 40 percünk van, csak úgyhogy gyorsan fogunk haladni. We're going to talk about what it takes to be great. Megtanuljuk, megbeszéljük azt, hogy miből áll, hogy valaki nagy legyen. Every one of us needs to change. Mindenkinek itt változnia kell. We need to get better. Jobbnak kell lennünk. Do better. Jobban kell Become teljesítenünk. more proficient at the business. Professzionálisabbnak kell lennünk. That requires us to constantly look for ways to improve. Ez azt követeli meg tőlünk, hogy folyamatosan azt keressük, hogyan fejleszthetjük Ways to be magunkat. more efficient. Hogyan lehetünk hatékonyabbak. Ways to get more done in the same amount of time. Hogyan végezhetünk el többet ugyanaz alatt az idő alatt. In the beginning, this is essential because your business depends on you and you alone in the very beginning. Eleinte, a legelején ez nagyon fontos, életbevágóan fontos, mert az üzletetek rajtatok és egyedül rajtatok múlik. All right, let's go through the slides here so you can see. Nézzük akkor a diát. This is a következőt. Next slide. A következő diát kérjük. Okay. Köszönöm. Fortune magazine about 2 years ago on this issue right here. A 2 évvel ezelőtti Fortune They talked magazin about, had inside of there, you can see right on the bottom, a report on greatness. arról beszéltek, hogy mi van a nagyság mögött. And in this report they talked about what it takes to be great. Ebben a Let's go riportban forward. arról beszéltek, hogy hogyan kell, So there we go, I got it. Okay. menjünk tovább, igen. Szóval, hogy mit tesz, It's ha az ember interesting nagy. when you look at this research was conducted in Great Britain, all throughout the United States. Ezt a kutatást Nagy-Britanniában végezték el. They looked at all the different factors of the people that become great. Az összes nagyszerű embert megnézték, és megnézték, hogy mi kell hozzá. A lot of us, we look at Tiger Woods, or we look at Warren Buffett. Megnézték Tiger Woodsot, Warren Buffett. Who are the best in the world at golf and at investing, respectively? Ki a legjobb a világon a golfban, vagy a befektetésben. And you say to yourself, I'll bet that Tiger Woods was born with all the natural talent to be a great golfer. És lefogadom, hogy nagyon sokan azt gondolják, hogy Tiger Woods ezzel az Isten adta tehetséggel született. Or I bet Warren Buffett was born with the intelligence naturally to become a great investor. Vagy lefogadom, hogy Warren Buffett azzal a természetes intelligenciával született. Well, let's talk about what the ingredients for success are. Beszéljünk a siker Because alapanyagairól. you're going to see it's a lot different than you think it is. Ugyanis egészen másképp van, mint ahogyan gondolják. You have to have passion. Szenvedély You kell got to hozzá. love what you do. Szeretni kell azt, You amit got to want to csinálunk. do it every day. Minden nap akarni kell You've csinálni. got to have absolute burning desire deep down inside. Égető vágyat kell, hogy érezzünk belül. You've got to want to change, to want to be successful worse than anything. És mindennek felett azt kell akarni, hogy megváltozzon. And then you have to learn how to focus. Aztán meg kell tanulni, hogy hogyan koncentráljunk. You've got to be able to look at the objective, laser in on that objective and drill it. Ki kell tűzni a célt, rá kell koncentrálnunk, fókuszálnunk, és véghez kell vinnünk. You have to understand goal setting. You've got to write them down. You got to have those goals in front of your eyes. Le kell írnunk a céljainkat, állandóan a szemünk előtt kell, hogy lebegjenek. Okay? And the last thing you got to do És az utolsó dolog, amire szükségünk van, is work. munka. And you got to work hard. És nagyon keményen kell If dolgozni. anybody told you when you came into this business, oh, it'll be easy. Ha azt mondta nektek valaki, mikor ebbe az üzletbe jöttek, hogy ez Okay? egyszerű They lesz, were lying to you. akkor hazudtak neketek. You are going to have to work, and you're going to have to work hard, and you're going to have to work hard for several years, and maybe many years. Dolgozni kell, és keményen kell dolgozni néhány évig, sőt lehet, hogy több évig. You know, people, they come to my meetings, and they listen to me, and I guess half of them go away depressed. Eljönnek az emberek, meghallgatják a Because gyűléseimet, all hogy I mit can mondok, do is tell them the truth, az right? emberek fele depressziósan That's all I távozik, can mert do csak is az tell you the igazat truth. mondhatom nekik. Csak az igazat. It's going to take a lot of work, Rengeteg munkába fog like kerülni. any business. Mint bármelyik más üzlet. Okay, you're going to have to work and work hard. Dolgozni kell, és keményen kell dolgozni. It's interesting when you look at the research that Érdekes, these guys hogyha did. visszanézzük ezt This a is one thing they kutatást. say. You will achieve greatness only through an enormous amount of hard work over many years. Azt mondja ez a kutatás, hogy nagyszerűséget csak úgy lehet elérni, hogy hosszú időn át, éveken keresztül keményen dolgozik az And ember. not just any hard work,
but work of a particular type that is demanding and sometimes painful. És nem bármilyen munkát, bármilyen kemény munkát végezve, hanem olyan különleges munkát végezve, amely követel tőlünk, és gyakran fájdalmas is. Ask any of the blue diamonds in this room if this work is sometimes painful. Kérdezzétek meg a gyémántokat, meg a kék gyémántokat ebben a teremben. And they will tell Fájdalmas ez you a munka. És there el are fogják times when it's mondani, extremely painful. hogy vannak időszakok, amikor rettenetesen I fáj. remember going to Russia 2 months before the opening of Russia. Emlékszem, 2 hónappal az orosz piac kinyitása előtt voltam Oroszországban. I got on an airplane in Beijing, China. Pekingben, Kínában szálltam I had finished repülőre. a weekend seminar there. Egy hétvégi szemináriumról jöttem I onnan. flew all night to Russia. Egész éjjel repültem Oroszországba. I got sick on the airplane. De rosszul I was lettem. curled up in the fetal position for about 7 hours. Rosszul lettem és összegöngyölöttem ebbe a I'm up there in magzati first pózba class. több órán I'm át. throwing up. I'm curled up. Az első I'm osztályon freezing. ültem, vacogtam, rosszul voltam, hánytam. And I get to Russia and it's 40 below. És odaértem Oroszországba, 40 fok, mínusz. That was painful. Az fájt. I promise you. Okay. Elhihetitek, fájt. So there's going to be days when you just don't know how you're going to keep going. Szóval lesz olyan nap, amikor nem tudjátok majd, hogy hogyan lehet tovább There's folytatni. going to be days when you want to quit. Lesz olyan nap, amikor majd ki akar szállni az ember. There's going to be days when you think, what am I doing? Lesz olyan nap, amikor azt gondoljátok, mi a fenét csinál? Those are all normal reactions, normal Teljesen emotions. normális érzelmek és reakciók ezek. So here's the good news, De van jó hírem is. okay? Your lack of natural talent is irrelevant. Az, hogy nincs az embernek természetadta tehetsége, nem fontos. Talent has little or nothing to do with greatness. A tehetségnek alig vagy talán semmi köze sincs a nagyszerűséghez. You can make yourself into any number of things and you can even make yourself great. Az ember és te is bármivé teheted, alakíthatod magad, még nagyszerűvé is. And that's really good news. És ez a jó hír. Here's what talent is not. Elmondom, hogy mi nem a Talent is not tehetség. intelligence, Az nem intelligencia, it's not motivation, nem motiváció, and it's not a personality trait. és nem személyvonások. Okay? Natural talent is the ability to do a specific task really well, but natural talent alone never guarantees success. A természetes tehetség egy olyan tehetség, hogy valamilyen feladatot nagyon jól végezünk, de önmagában az nem garancia a sikerre. The world is full of thousands of people that have tons of natural ability, but they're not a success, they're broke. És az a világ tele van ezer és ezer olyan emberrel, akiknek rengeteg természetes tehetsége van, és mégsem sikeresek. We all know people that were blessed with maybe a lot of athletic talent, a lot of natural ability. Ismerünk olyan embereket, akik atlétikus tehetséggel voltak megáldva. But unless they combine that natural talent with years of hard work, they never get to the top. De hogyha ezt a természetes tehetséget nem ötvözik éveken át tartó kemény munkával, soha nem érik el azt, amit akarnak. So the research does show that excelling at anything is not a consequence of possessing this natural talent or innate gifts. Okay, it has nothing to do with it. Tehát azt mutatja ez a kutatás, hogy a természetes tehetségnek semmi köze a sikerhez. In every field of endeavor, in anything you try to do out there, people seem to learn quickly at first, and then more slowly, and then they stop growing altogether. Bármithez is fogjon az ember, bármilyen vágya is legyen, az ember először gyorsan halad, gyorsan tanul, aztán egyre lassabban tanul, végül megállnak And fejlődni. that happens in New Skin also. New Skinben is ugyanez a helyzet. You join the business, there's all these new things to learn, products, compensation plan, ways to do meetings, ways to recruit, all these things to learn. Belép az ember az üzletbe, rengeteg új termék, új tanulnivaló, új hogyan prezentáljunk, hogyan találkozzunk emberekkel, stb. Sok-sok tanulnivaló van. Sometimes in the beginning, there's so much information, you feel like you're trying to drink out of a fire hose, right? Az eleinte sokszor úgy érzi az ember, hogy annyi információt öntenek rá, mint hogyha egy tűzoltó fecskendőbe próbálna inni. And then what happens is some people just give up or some people stop trying. És mi történik?
Néhányan föladják, néhányan megszűnnek próbálkozni. And many of you that are blue diamonds or diamond executives És sokan közülük gyémántok, vagy that are right here on the kékgyémántok. front 2 or 3 rows. Ők vannak itt ugye az első 2-3 sorban. Many of you have stopped learning Sokan közülük or you have stopped working abba hagyták akár a tanulást, vagy a or you are munkát. not working as hard as you can work. Vagy nem dolgoznak olyan keményen, ahogy tudnak. And in this process you cheat yourself És ebben a folyamatban becsapjátok magatokat. because there's only so many hours in a day Ugyanis csak bizonyos számú and óra there's van only egy so nap, many days in your life. és csak bizonyos számú nap van az And you életünkben. never know when those days will be done. És soha nem tudjuk, hogy mikor lesz ezeknek And vége. because you're out of time, you need to be engaged now, moving as fast as you can move. És soha nem tudjuk, hogy mennyi időnk van még hátra, most kell elkezdeni dolgozni, és olyan gyorsan haladni, ahogy csak lehet. Gabor was on stage a moment ago, Gábor egy and he perccel told us ezelőtt itt about volt, someone who sacrificed their life so someone else could live. és beszélt arról, hogy valaki feláldozta az életét That was a másért. tremendous story. Az hihetetlen, gyönyörű That történet touched my volt. heart Megérintett és because meghatott. that's how I believe my life is today. Ugyanis így hiszem, hogy ilyen az I életem don't ma. believe I own my own life. Nem hiszem, hogy az életemnek a birtokában vagyok. I have so many things to accomplish and not enough time to do them. Olyan sok dolog áll még előttem, amit végre kell hajtanom, és nincs elég időm rá. And while it's nice to think that you want to go swing between 2 palm trees for the rest of your life, És lehet, hogy jó azt gondolni, hogy az életed végéig 2 pálmafa között fogsz hintázni. you're going to get really tired of that after about a week. Körülbelül egy hét után rá fogsz unni. Is it true? Igaz? It's true. Igaz. Okay? You have to do something. Valamit csinálni kell. You have to be productive in your life. Produktívnak, termelékenynek kell lenni az If you want to életünkben. be happy, Ha boldog akar lenni az ember, you have to be productive. ha boldog akarsz If lenni, you sit down termelékenynek and kell you lenned. retire and you give up, Ha leülsz, visszavonulsz, You're dead. feladod, halott vagy. your brain's going to die. Az agyad hal You're meg. going to turn into a vegetable. Zöldséggé változol. And you're going to take all this talent, all this hard work, all these things you have accumulated that you've learned in your life, and you're going to waste them. És mindazt a tudást, tehetséget és munkát, amit felhalmoztál életed során, elfecsérled. And so it's human nature. Ez az emberi We természet. have to drive forward. We've got to make progress. Ilyenek vagyunk, előre kell haladnunk és fejlődnünk kell. And that's what you need to do as you become a leader in this business. You've got to show that way for other leaders. Ez az, amit ebben az üzletben kell tennünk, ezt az utat kell mutatnunk a többi All right. vezetőnek. There's no substitute for hard work, is there? Nincs helyettesítés, nem tudjuk a Is there any kemény munkát shortcut? helyettesíteni. Van valami rövidebb I don't út? think so. Egyszerűbb? Nem hiszem. The same price is required of everyone who wants to be great. Mindenkinek ugyanazt az árat kell megfizetni, aki nagyszerű akar lenni. Nobody is great on day one at any job. Senki sem nagyszerű az Or első in nap any business. bármilyen üzletben, bármilyen munkában. And number 2 up here, for sure, no one is great without work. És ez biztos, hogy senki sem nagyszerű munkanélkül. And lastly, there is no evidence of a high level of performance without experience and practice. És nincs annak bizonyítéka, nem lehet magas szinten teljesíteni tapasztalat és gyakorlat nélkül. If I take somebody brand new in this room right now and I put you right up here on stage, Hogyha valaki vadonatújat ebből a you're probably teremből going to be scared to kiválasztok, death. és ide tetszek a színpadra, valószínűleg halálra válna You rémületében. probably won't do that great of a presentation Valószínűleg nem csinálna olyan nagyon jó prezentációt. because you haven't done it before. Nem tartana jó előadást, mert nem csinált ilyet korábban. It takes experience Tapasztalat kell hozzá, and it takes practice. és gyakorlat. And the more meetings you can give, every one of them is just another practice. És minél több előadást, és minél több I remember the first találkozót presentation I tartunk, annál gave több in my gyakorlatot sponsor's house. szerzünk. Emlékszem a szponzorom házában az első prezentációmra. It was a disaster. Tragédia volt, It was katasztrófa. terrible. Szörnyű volt. I was stumbling all over my words. I didn't even know what I was saying. Dadogtam, és azt se tudtam, hogy miről beszélek. And I sat down and I thought, that was terrible. Leültem, és azt mondom, hát ez How szörnyű can I be volt. successful at this? I was terrible. Hogy lehetek így sikeres? Hát szörnyű voltam. And so I did another one. Aztán megcsináltam még And egyet. it was bad too. Az is szörnyű Then volt. another one. Aztán még And it egyet. wasn't very good. Az se volt jó. I did another one. Aztán még It was egyet. okay.
már rendben And van. another one. Aztán még egyet, Another one. még Another egyet, one. még egyet. Hundreds, Százakat, thousands, ezreket, thousands of times. ezer és ezerszer And ismételten. eventually, És it starts to become good. végül kezdett jó And then it lenni. becomes really good. És aztán igazán jó And if lenni. you do it enough, És hogyha eleget csinálja az it ember, becomes excellent. akkor kiváló lesz. Right? That's Rendben? what it takes. Ennyibe, ez kell hozzá. There's something called the 10-year rule. Van valami, amit a 10 éves szabálynak This hívnak. is part of the research. Ez a kutatás része. It's overwhelming that most people need about 10 years of hard work before becoming world class in their field. Ez nehéz, vagy hihetetlen belegondolnunk, hogy a legtöbb embernek 10 év kemény munkára van szüksége ahhoz, hogy világklasszisok legyenek abban, amit csinálnak. 10 years. 10 év. In my case, Az én I tried to esetemben compress those 10 years into about 5. megpróbáltam ezt összenyomni 5 évre. Now, in this business, you can go a little bit faster than in the normal part of life. Ebben az üzletben kicsit gyorsabban lehet haladni, mint a This business of hétköznapi new skin, életben. some people call it the accelerated game of life. A New Skinben ezt néhányan úgy hívják, hogy a felgyorsult életmód. Yeah, you can compress a whole life of success into 5 or 6 years. Egy egész siker életet bele lehet sűríteni 5-6 évben. And you can be completely financially secure at that point. És azon a ponton teljesen pénzügyi biztonságban lehetünk. And you can turn your attention to more important things. És akkor van az, amikor fontosabb dolgokra The really figyelhetünk. important things. Az igazán fontos dolgok. Lifting other people. Más emberek Helping other segítésére, people. felemelésére, Teaching other people how to be tanítására. successful. Hogyan legyenek sikeresek. Teaching other people to fish for themselves. Megtanítani őket, hogy saját maguk halásszanak. Those are the things that are important, right? Ezek a fontos dolgok. Lifting humanity. Felemelni az Making the emberiséget. world a better place. Jobbá tenni a Okay? világot. Once you're financially secure, you don't have to worry about those things anymore, and you can work on the higher things. Abban a pillanatban, hogy az better ember things. pénzügyileg biztonságban van, a jobb dolgokon, a fontosabb dolgokon töltheti a figyelmét. Okay? Let's go to those Rendben. slides. Következő. All right. The 10-year rule represents a rough estimate Ez a 10 éves szabály, ez egy durva becslés. and is a minimum, not an average amount of time. És ez a minimum, nem pedig az átlagos idő, In ami many kell fields hozzá. like music and art and literature, Nagyon sok területen, mint a zene, a művészet, irodalom, the top performers need 20 or even 30 years to be the very a best. csúcs teljesítőknek, a legjobbaknak 20, akár 30 évre is szükségük van, hogy a legjobbakká váljanak. Now, a lot of people work hard. Nagyon sokan keményen A dolgoznak. lot of people would say they worked hard their whole life, Nagyon sokan azt mondják, hogy egész életükben keményen but dolgoztak, they never achieved greatness de nem jutottak nagyszerűségig. for 2 reasons. 2 oka van ennek. Number one, Az egyes, they were in the wrong vehicle. rossz közlekedési Their eszközben vehicle, their ültek. chosen line of work did not even contain the elements necessary to let Az a- them be successful. Az a közlekedési eszköz, amikben ültek, nem is rendelkezett azokkal a feltételekkel, amik szükségesek a And number sikerhez. 2, they did not A engage 2. számú fontos in deliberate practice. What is dolog, deliberate hogy practice? szándékos gyakorlásban nem is vettek részt. Okay, let's look at Warren Mi is Buffett. ez? Nézzük meg Warren Buffettet. Warren Buffett's the richest man in the world today, I believe. Ma talán én úgy tudom, hogy ő a leggazdagabb ember. Okay? He A was világon. not born with a natural ability to allocate capital. Nem azzal a természetes, Isten adta tehetséggel született, hogy tőkét halmozzon fel. He spends more time in thought and in study, reading financial statements. He does his homework more than other people. Ő rengeteget, sőt sokkal többet, mint bárki más, sokkal több időt tölt azokkal, hogy pénzügyi jelentéseket olvasson, és kivonatokat tekintsen át, mint bárki And más. he's been hard at work for 40 years. És 40 évig keményen dolgozott. 40 years he started 40 Berkshire évet. Hathaway. 40 évet. Okay? Takes Rendben? time. Időbe telik. Bobby Fischer Bobby Fischer. became a grand master at age 16. 16 évesen volt nagymester. He started chess at 7. 7 évesen kezdett sakkozni. He had 9 years of intensive study before he became one of the youngest grandmasters. 9 év intenzív tanulással telt el, mire nagymester lett. Okay? Tiger Woods. Tiger Woods.
You think that practice is just hitting a bucket of balls? Azt gondoljátok, hogy a gyakorlás az abban kimerül, hogy egy kosárlabdát ütöget az ember? Here's what Tiger Woods says deliberate practice is all about. Tiger Woods így vélekedik a szándékos gyakorlásról. If you hit an 8-iron 300 times, Hogyha az ember egy 8-as vassal üt 300-szor, with a goal of being 20 feet from the pin 80% of the time, azzal a céllal, hogy 20 lábnyira üssed a labdát az esetek 80%-ában, observing the results and making adjustments and doing it every day, és minden alkalommal, minden nap ugyanezt csinálni, alakítani, és újra kitűzni ezeket a célokat. that's deliberate practice. Ez a szándékos gyakorlás. That's practicing with a Ez goal in mind. A gyakorlás úgy, hogy a szemünk előtt Not just cél lebeg. working hard with no goal, Nem csak kemény munka minden not just cél working nélkül. hard and not being focused on getting better, Nem csak az arra, csak keményen dolgozni mindenféle arra való koncentrálás nélkül, hogy jobbak on the legyünk. screen is one of the greatest network marketers I know, A képernyőn az egyik legjobb hálózatos and we need marketinges to get him szakember over here van. so you guys can have him as a guest at one of your Success Olympics. A következő sikerolimpiára meghívhatjátok And őt his is name akár. is Lon Wardrop. Longword-nek hívják. Okay? So here's what Lon would tell you. Back to the slide. Lon would say, making 3 new contacts per week is not deliberate practice. Azt mondja, hogy 3 új kapcsolatot kiépíteni hetente nem szándékos gyakorlás. Making 10 new contacts every day 10 új kapcsolatot kialakítani naponta, observing how they react to your approach, megfigyelni azt, hogy hogyan reagálnak a közeledésedre, refining your approach, finomítani a közeledésedet, and observing the a results, hozzáállásodat, és megfigyelni az eredményeket, and doing it for hours every day és napon, minden nap, órákon keresztül végezni ezt a is tevékenységet. deliberate practice. A szándékos gyakorlás. That's what it's going to take, you guys. Ebbe fog kerülni. Now, Lon decided to continue working at New Skin here 2 months ago. Longman Lon decided to begin working at his New Skin business 2 months ago for 2 the hónappal second time. ezelőtt döntött úgy ez az ember, hogy újra a New Skin-ben dolgozik. Many of you know that I sponsored Lon 5 years ago. Tudják sokan itt, hogy Lont 5 évvel ezelőtt is szponzoráltam. And in his first 91 days, És az ő első 91 napja során first 91 days, he made $104,000. $104,000 keresett. Okay? And then his eighth month check, month number 8, his check went over $100,000. És a 8. csekkje, 8. hónapban a csekkje $100,000 fölé emelkedett. And Lon worked for about 3 years, and then his wife had some serious health problems, and he's not been working for the last 2 years. És aztán 3 évig dolgozott, és akkor a feleségnek egészségügyi problémája volt, és What a 2 évig blessing nem to be able to dolgozott. take 2 years off and make sure your wife gets better. Milyen nagy szerencse, hogy kivehetett 2 év szabadságot, és biztosíthat, hogy a You felesége can't jobban do that van. with most jobs. They don't let you take 2 years off and pay you while you make sure your wife gets better. A legtöbb munkában ezt nem tehetjük meg, és nem várhatjuk meg, míg a feleségünk jobban lesz. Lon's oldest daughter graduated from college last year, Amikor tavaly a lánya lediplomázott, just about 5 months ago. 5 hónappal ezelőtt, She went out looking for a job, elindult munkát keresni. but the economy in the United States is in lots of trouble. De az USA-ban a gazdaság nagy bajban van, And even though she graduated at the top of her college class, she couldn't get a job. és bár a legjobb eredményekkel vizsgázott, nem kapott munkát. She called her father and she said, "Dad, what should I do?" Felhívta az apját, és megkérdezte, apa, mit csináljak? He said, "Why do you want to work for somebody else? Azt kérdezte az apja, miért akarsz másnak dolgozni? Why not work for yourself? Miért nem dolgozol saját magadnak? Why not be a New Skin Blue Diamond?" Miért ne legyél New Skin kék gyémánt? And she said, "Okay, Azt mondta, will you help me?" rendben, segítesz? She's 22 years old. 22 éves most. They started in August. Augusztusban kezdtek dolgozni.
Her bonus check in August was $4,500. Augusztusban $4,500 bónuszt kapott. Her bonus check for September, which will be Szeptemberben. arriving shortly, Ami nem hamarosan meg fog érkezni, is more than $9,000. több mint $9,000 lesz. In October, Októberben. this month, Ebben her a goal hónapban. is to create more than 100,000 points. A célja az, hogy több mint 100,000 pontot keressen. And her and her dad are having a great time building a business together. Ő és az apja nagyon jól érzik magukat, együtt építik az üzletet. Okay? Well, you got to be consistent, right? Tehát az embernek ragaszkodnia kell. ahhoz, Both amit of the elkezdett. last two slides that we read, Tiger Woods and Lon Wardrop, Mind a két elmúlt dia, amit levetítettünk, a Tiger Woods és a Long is, they talked about every day, doing it every day over and over again. azt mondták, hogy minden nap ezt kell csinálni. Újra és újra, minden nap. Elite performers, the people that are the greatest at what they do, A legnagyszerűbb emberek, akik abban a legnagyszerűbbek, amit csinálnak, they practice the same amount of time every day, minden nap ugyanannyit even gyakorolnak, on weekends. még hétvégén is. Winston Churchill, Winston Churchill one of the greatest speakers ever known, az egyik legnagyobb beszélők would egyike. practice his speeches for days and for hours before he'd give them. Napokig és órákig gyakorolt minden beszédét, mielőtt elmondta volna. Vladimir Horowitz, Vladimir Horowitz, one of the greatest pianists in the world, az egyik legnagyobb zongorista a világon, he said, azt mondta, if I don't practice for a day, I know it. hogy ha nem gyakorlok egy napig, akkor tudom. If I don't practice for 2 days, my wife knows it. Akkor megérzem. Ha 2 napig nem gyakorlok, akkor a feleségem is megérzi. If I don't practice for 3 days in a row, Hogyha folyamatosan 3 napot hagyok így the gyakorlás whole nélkül, world knows it. az egész világ megérzi, és tudja. Any of you that have played a musical instrument at a really high level, Bárki itt, aki közületek zongorázott, vagy bármilyen you know that in a hangszeren day or játszott, two, you can lose your edge. magas szinten, az tudja, hogy 1-2 nap alatt azt a versenyelőnyt azt el lehet veszteni. In New Skin, A New Skinben, if I don't give presentations every day, ha én nem adok prezentációt I minden lose nap, my edge. akkor én vesztem el a versenyelőnyömet. When I'm giving presentations 2, 3, 4, 5, 6 times a day, Hogyha 2, 3, 4, 5, 6 alkalommal adok I've prezentációt egy got nap, all the key phrases right on the tip of my tongue. akkor itt a nyelvem hegyén van az összes fontos kulcsmondat, ami When kell. someone gives me a question or an objection, Hogyha valaki ellenvetéssel él, vagy kérdést tesz I fel, got the answers right on the tip of my tongue. azonnal tudok válaszolni. Ott van a nyelvem hegyén. I can just fire right back and just rip their head off right there. Azonnal visszalőhetek, és leperzselhetem a hajukat. When I have the answers on the tip of my tongue, Hogyha készen vannak a válaszaim, I am deadly. halálos vagyok. I am lethal. Halálos. No one can get away from me. Senki nem menekül előlem. Okay? Rendben? So think about that. Think about Gondolkozzatok el being ezen. on your game. A játékkal törődjetek. How about Michael Jordan? Michael Jordannel mi a helyzet? He practiced intensely beyond the already punishing team practices. A már is büntetés számba menő gyakorlás és edzéseken túl még sokkal intenzívebben edzett. Some people think he was the greatest basketball player to ever live. Néhány azt gondolják, hogy a valaha élt legnagyobb kosárlabda játékos ő, And if he was such a natural athlete, és hogyha ő egy természetadta tehetség lett volna, why didn't he make his high school basketball team? akkor miért nem került be a középiskolai kosárlabda csapatba? You know, most people that don't make their high school team usually quit. Azok, akik többnyire nem kerülnek be a középiskolai They give up. kosárlabda csapatba, azok feladják. Some people are great Vannak nagyszerű emberek, and they never give up, és ők soha nem adják fel. right? How about Tiger? Mi van Tigerrel?
His father started him golfing when he was 18 months old. 18 hónapos korában kezdte az apja golfozni. Soon as he could tapszni. stand up and swing. Abban a pillanatban, hogy fel tudott állni és lendíteni tudott. And he became the youngest person to win the US Amateur Championship at age 18. És ő volt a legfiatalabb, aki 18 évesen megnyerte az USA amatőr bajnokságát. And by then he had been practicing consistently for 15 years. És addigra már folyamatosan 15 éve gyakorol. You know, we cannot look at anybody on television who's the top at anything and say, oh, it was easy. Oh, they were natural. Oh, they just were lucky. They were able to do that. Senkire nem mondhatjuk azt, hogyha a tévében látjuk, és ők valamiben csúcs teljesítményt adnak, hogy Behind szerencséjük volt, every könnyű one of volt. those people are Nem years mondhatjuk. and years and Évek years és and évek years kemény of munkája practice és and work and gyakorlása van pain and mögöttük, és overcoming. fájdalma, és túlteve, és túllendülése a holdpontokon. Okay? Rendben? So how do we practice network marketing? Tehát hogyan gyakoroljuk a hálózatos marketinget? We don't just try to do the numbers, we do them better. Nem csak megpróbáljuk teljesíteni a számokat, hanem túl teljesítjük őket. We improve our percentages. Javítunk a százalékainkon. We become master recruiters. Profi és mesterfokon fogjuk I végezni can a promise you. toborzást. It'll take you 10 years to become a really master recruiter. Megígérhetem, hogy legalább 10 évbe fog telni itt bárkinek az, hogy mesterien bánjon a Recruiting toborzással. is an art. It's an art form. It's not a science. A toborzás, a művészet, nem tudomány. And you can practice and you can get better and better and better. But it's going to take thousands and thousands and thousands of approaches. És jobbnak kell lenni, de ezer és ezer gyakorláson kell részt venni ehhez. You will start to learn how to respond to every different kind of person. Meg fogjátok tanulni, hogy hogyan kell válaszolni minden különböző típusú embernek. You'll learn how to improve your percentages based on their personality. Meg fogjátok tanulni úgy növelni a százalékotokat, hogy az ő személyiségükre fogtok figyelni. You must become a master recruiter. Mester toborzónak kell lennetek. You must become a master presenter. Mester beszélőnek kell lennetek. Okay? You will get better and better and better, but it will take thousands of presentations. Egyre jobbak és jobbak lesznek, de ezer és ezer prezentáció kell hozzá. You must become a master leader. A végül pedig mestervezetőnek kell lennetek. What does it take to be a master leader? Mibe kerül mestervezetőnek lenni? It takes unselfishness. Önzetlenségbe kerül. It takes giving of yourself. Saját magatokat kell adni. Until you're so tired, Egészen you can't give anymore. Olyan fáradtak vagytok, hogy már And then you többet nem give some tudtok more, adni, és and you akkor give még some more, adtok, és and még you give some adtok, more. és még adtok. And that's what it takes. Ennyi ebbe kerül. Because the greatest of all Mert a legnagyszerűbbek is the servant of all. a többiek, mindenki szolgái. It's true. Ez igaz. Okay? A great leader Egy nagyszerű vezető, egy nagyszerű vezető is not the one that wants everyone to worship him. nem az, aki azt akarja, hogy mindenki imádja. It's not the one who craves the recognition anymore. He wants the recognition for his own people. Nem Not saját for maga himself. számára vágyik az elismerésre, hanem az emberei számára akarja azt elérni. A great leader Egy is nagyszerű one vezető who cares more about his downline olyan, aki az than he alsó cares about vonala himself. iránt többet, vagy alsó vonalával többet törődik, mint saját magával. A great leader Egy nagyszerű vezető exercises lots of patience, nagyon sok türelmet gyakorol, lots of long suffering, nagyon sok hosszú szenvedést, lots of humility. sok megaláztatást. Nobody is more sick of a person who's full of pomp, egotistical, wants to have all the praise, all the glory. There's no more room in the room for anybody else except their ego because they're so huge. Senki sem szereti azokat az embereket, akiknek az egója akkora, hogy be se fér más a szobába, a terembe, csak ők, mert akkora az egójuk. So,
Let's talk about how we improve. Beszéljünk arról, hogy hogyan fejlődjünk. You got to focus on it. Koncentrálnatok Every day kell you got to rá. say, Minden how do I nap improve? szem előtt kell tartani, hogy hogyan fejlődjek. The Japanese have a saying in Japan called kanai. A Japánban van egy mondás, amit úgy hívnak kanai. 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 Constant, never-ending improvement. Folyamatos, véget nem érő It's an fejlődés. attitude that pervades the entire Japanese society. Olyan hozzáállás, amely az egész japán társadalmat You see átszövi. it in their cameras. You see it in their cars. Láthatjuk az autóikban, It's an a attitude that things can fényképezőgépeikben. always get better. Ez egy They olyan can always hozzáállás, hogy improve. No mindig one's ever at the jobban top. tegyenek, mindig fejlődjenek, mindig lehet jobbá tenni valamit. Can always get better, right? Mindig jobbá válhatunk. Increase your concentration. Növeljétek a koncentráció Have a készségeteket. different mindset. Legyen más az agyberendezésetek, hogy hogyan Have a gondolkodtok. kanai mindset. Kanai I gondolkodásmódot can always improve. sajátítsatok el. Constant, never-ending improvement. Ez a folyamatos, véget nem érő fejlődés And hozzáállása. seek for feedback. És folyamatosan keressétek a visszacsatolást. Ask yourself or others, how can I be more convincing? Kérdezzétek meg magatokat, vagy másokat, hogy How hogyan could I lehetek have én done a better jobban presentation? meggyőző, hogyan tarthatok jobb What else előadást. could I have said to that person who I was not successful in recruiting? Mit tudok tanácsolni annak a személynek, aki nem volt sikeres? Ask those questions. Tegyétek fel ezeket a kérdéseket. Napoleon, Napóleon one of the greatest military and government leaders ever, az egyike a legnagyobb Created a hadszászati huge és empire. kormányzati vezetőknek hatalmas birodalmat épített. they said that he was so smart he could see all the elements of a battle in his head. Azt He could mondták, see hogy everything annyira right in his okos head. volt, hogy fejben át tudta látni a harctér, a csatatér, minden zugát, minden And when fejben tartott. circumstances changed, És he amikor could react változtak immediately. a feltételek, azonnal tudott reagálni. A master leader in our business, A mestervezető a a mi master leader üzletünkben knows all of his downline. He's got them all in his head. minden alsó vonalát ismer, mindenki a fejében He van. can see the whole battle in front of him. Az egész csatateret átlátja. He knows who's doing what and who needs what. Tudja, hogy ki mit csinál és kinek mire van szüksége. He knows who those key lockers are down in those organizations Tudja, that he's hogy got to kik spend his azok time a with. kulcslakatok, akik nagyon fontosak az alsó And vonalaiban, maybe more akik importantly, gyémántok lesznek, és talán he még knows who fontosabb, not to spend his time with. még fontosabb, hogy tudja, kivel nem kell az idejét tölteni. Okay? So be consistent. Tehát konzisztensnek kell lenni, Not just hard következetesnek, work, it's deliberate practice as well. nem It's csak a focus, kemény munka, it's gyakorlás, consistency. koncentráció és a Okay. következetesség. I'm going to skip to the end here because we're almost out of time. Mert kifutott So az időből. again, the great news is greatness is not reserved for a preordained few that just happen to have all the natural talents, right? Szóval még egyszer a jó hír az az, hogy a nagyszerűség nem foglalt azok számára, akik eleve tehetséggel The születtek. good news is that greatness is available to you and me A nagyszerű long- hír, a jó hír az az, hogy a nagyszerűség számotokra és számomra is elérhető, as long as we're willing to pay the price. ha és csak ha hajlandóak vagyunk As megfizetni ennek long az as árát. we're willing to take the journey. Ha hajlandóak vagyunk elindulni az úton. It's a journey. Ez egy utazás. And it's a journey you ought to find a lot of satisfaction in. Olyan utazás, ami során nagyon sok elégedettséget fogunk tapasztalni. It's a journey you need to love. Olyan út, amit You szeretnetek need to kell. love the process. Szeretnetek kell a Even though it's folyamatot. painful sometimes. Még akkor is, hogyha az fájdalmas Even néha. though it stretches you Még sometimes. akkor is, hogyha megnyúz benneteket Even néha. though sometimes you feel like you're not ready yet to step up. Még akkor is, hogyha néha úgy érzitek, hogy nem vagytok készek a következő lépésre. You step up. That's Fölléptek, what you do. ezt kell tenni. You know, New Skin's amazing. New Skin fantasztikus. We have a huge advantage over the world at large. Általában világgal szemben hatalmas előnyünk van. We have this vehicle that is this human laboratory that creates greatness. Rendelkezésünkre áll az az üzleti motor, amely az embereknek, ez It a laboratórium, ami nagyszerűséget It gyárt. takes you and I as individuals, and it puts us in an environment of super fast growth. Téged és engem
mint személyeket, betesz egy olyan környezetbe, amiben szuper gyorsan fejlődünk. You could never experience this kind of personal growth Ilyen személyes növekvést soha máshol, sehol máshol in nem any other lehet business. tapasztalni, You can't do it bármilyen in más government. üzletágban. You can't do it being an accountant like we just heard. Nem lehet könyvelőként ezt elérni, ahogy You ezt can't hallottuk. even do it working for New Skin as an employee. Nem lehet New Skin alkalmazottként se ezt elérni. We're thankful for those New Skin employees. Hálásak vagyunk a New Skin Someone alkalmazottaknak. has to sacrifice themselves so we can go out and be successful like this. Valakinek fel kell áldoznia magát, hogy mi kimehessünk és ilyen sikeresek lehessünk. Let's give them a hand. Tapsoljuk meg őket. Thank you for sacrificing yourself. Köszönjük, hogy feláldozzátok magatokat. I honestly wonder, I say to myself, how can they sit in the room and watch all of this and just not quit and become a distributor? Őszintén elgondolkozom minden alkalommal, hogy tudnak bent ülni a szobáikban, és nem disztribútorokká válni. Someday, Shvan, you'll do it. Jó Someday. van, rendben, majd eljön az a nap, amikor megteszitek. Just don't wait too long. Csak ne várjatok túl sokáig. Okay? This is one of my favorite quotes Ez a következő az egyik kedvenc because it idézetem, talks about you and I. mert rólad és rólam szól. Each one of you in this room, Mindenki, aki itt ül ebben a teremben, you can be great. bárki, te You nagyszerű have, lehetsz. every one of us in this room, you have the seeds of greatness inside of you. Mindannyiunkban ebben a teremben megvan a nagyszerűség magva. And you just have to make a decision that you're going to unlock that greatness. Egyszerűen egy döntést kell meghoznunk, hogy ezt szabadjára engedjük. The greatest loss in life A legnagyobb veszteség az életben is the difference between human potential versus actual performance. az a különbség, ami az emberi potenciál, lehetőség között és a valóságos teljesítmény között van. This is the greatest loss in life. Ez a legnagyobb The veszteség az difference életben. between what you are capable of accomplishing Az a különbség, ami a között, hogy benned rejlő lehetőség között, versus what you will actually accomplish in és your life. a valóságos teljesítményed között terjed az életedben. Don't cheat yourself. Ne csapd be magad. Don't squander that difference. Ne fedd el ezt a különbséget. You got to get up every day and you got to want it. You got to go for it. You got to want to focus, improve, to be consistent, to work hard. Minden nap fel kell kelni, és azon a célon kell, hogy tartsd a szemed. Keményen kell dolgozni, és következetesen, hogy elérd azokat. And through that process, you'll become great. És ezen a folyamaton keresztül válsz nagyszerűvé. And in your greatness, És a nagyszerűségedben you will raise other people to greatness. más embereket is a nagyszerűségbe fogsz emelni. Okay? Last point. Az utolsó, I want you to think about this right here. az What's utolsó on the gondolat, screen? szeretném, ha belegondolnátok ebbe. Okay? This is really important Ez tényleg fontos. because this is how you create greatness in yourself. Ugyanis így lehet nagyszerűvé válni. And we literally could spend 20 minutes talking about this one slide. És tulajdonképpen 20 percet nyugodtan elbeszélgethetnénk erről az egyetlen Don't diáról. worry, we're not going to spend that long. Ne Okay? aggódjatok, nem fogunk annyit eltölteni rajta. Okay. This is how life happens to you. Okay? Szóval a következő dolog történik az életetekben. Number one, Egyes számú, watch your thoughts. figyeljétek a gondolataitokat. They become your words. Mert azok alakulnak át szavakká, a If you szavaitokká. think something long enough, Ha elég sokáig gondolsz valamire, eventually you will vocalize it, you will speak it. végső soron előbb-utóbb meg fogod fogalmazni azt. Surely nothing comes out of your mouth until you thought it first. Biztos lehetsz benne, hogy semmi nem jön ki a szádon, mielőtt gondoltál volna rá. Number two, Második, watch your words. figyelj arra, hogy mit beszélsz. They become your actions. Ugyanis azok a szavaid válnak a tetteiddé. If you say something enough times, you're speaking those words enough times, Hogyha elégszer mondasz el valamit, elégszer öntött szavakba, you will act on it.
úgy fogsz tenni. No one commits a crime Senki nem unless they követel were speaking about it büntettet. first, even to themselves. Nem követel senki büntettet, anélkül, hogy korábban ne beszéltek volna, akár maguknak róla. And no one does anything great És senki nem tesz semmi nagyszerűt, unless they're speaking about it first. ha csak nem beszélnek róla először. I'll tell you a secret. Hadd mondjak el egy titkot. For me, Számomra, when I get up early in the morning amikor reggel föl and I ébredek, ride my bike up the mountains, up the canyon, és föltekerek a kenyomban a and I'm biciklimmel, watching my clock, és nézem az órámat, and I'm trying to beat my own time, és megpróbálom megdönteni a saját időmet, and I get to the top and I'm exhausted, csúcsra érek, és kimerült vagyok, I get off my bike, leszállok a bringámról, I'm right by a stream that crashes down the mountain, pont egy ilyen patak mellett vagyok, I ami lean my lefolyik a bike up hegyről, against the bridge, neki döntöm a hídnak, and a I raise bringámat, both hands, mindkét kezemet felemelem, sikerül. and I say, you did it. You can Megcsináltad. do anything if you want to. Megcsináltad, és bármit elérhetsz, ha akarod. And I give myself positive talk. Ezt mondom magamnak, I say to pozitívan myself, beszélek magamhoz. You are a winner. You're a winner. You're a Azt winner. mondom magamnak, győztes vagy, győztes vagy. Now you might think that I'm crazy. Gondolhatjátok, hogy őrült vagyok. And I make sure there's not a lot of people around to see me do it. De azért biztosra veszem, hogy nem sokan látják ezt. Usually it's too early. Általában túl korán van. But you have to give yourself positive Muszáj, talk. muszáj pozitívan beszéltek saját magatokhoz. If I do something really stupid, Ha valami tényleg nagy ostobaságot követek like el, I did yesterday when I missed my flight, mint amikor tegnap például lekéstem a gépem, I say to myself, azt mondom, Nathan, that's not like you. You're smarter than that. Nathan, ez nem rád val, hát ennél te okosabb vagy. Most people say, A legtöbb ember azt mondaná, oh, can't believe I did that. I'm so stupid. azt mondja, hogy nem hiszem, hogy ezt tettem. I'm Olyan so hülye stupid. vagyok, hülye vagyok. Don't talk to yourself like that. Ne beszéljetek így magatokhoz. Don't ever say, I'm so stupid. Soha nem mondjátok magatoknak, hogy milyen hülye vagyok. Just say, Mondjátok azt, csak azt. I'm smarter than that. Why did I do that? Okosabb vagyok ennél. Miért tettem ezt? You have to talk to yourself positively. Pozitívan kell beszélnetek saját magatokhoz. So, watch your words because they become your actions. Tehát figyeljetek arra, mit mondatok, mert azok lesznek a Number tetteitek. 3. 3. számú pont. Watch your actions. They become your habits. Figyeljétek, mit tesztek, mert szokásotokká Is it válik. true? Igaz? Yeah. Igaz. If you do something over and over and over again, Ha it's going valamit to become a újra és habit. újra és újra megteszünk, akkor az szokássá válik. You have a decision. Döntés van a What kezetekben. will your habits be? Mi lesz a szokásod? Okay, number 4. 4. pont. Watch your habits. Figyeljetek a szokásatokra, They become your character. mert az válik a személyiségetekké. You do things enough times throughout your life, Ha whatever those elégszer actions ismétled are. saját magadat, bármit is csinálj, That's going to become embedded in your body and your soul. It's going to become your character. bármi több lesz az a lelketeknél, több lesz az a testeteknél, ez lesz a ti jellemetek. And lastly, És végül, watch your character, figyeljétek a jellemvonásaitokat, for it becomes your destiny. mert az lesz a végzeteke. That's really true. Végzetetek. Ez igaz. What's your destiny? Mi a végzeted? What's the end of your life going to be like? Milyen lesz az életed vége? Are people going to revere you? Lesznek olyanok, Are they akik going to say, that was a great human being? tisztelnek majd benneteket, és azt mondják, hogy ez egy How nagyszerű many ember people volt. are you going to help? Hogyan fogtok segíteni az How many embereknek? people are you going to touch? Hány embert fogtok megérinteni? What will your legacy be? Mi lesz az örökségetek? What is your destiny? Mi lesz a sorsotok, a végzetetek? You can decide. Az a ti döntéseteken It all múlik. starts with a thought. És minden a gondolattal kezdődik. What do you think Mit gondolsz te every day? minden nap?
Are you putting good thoughts in your brain Jó every gondolatokat day? teszel a fejedbe minden nap? That will lead to your destiny. Ez fog a végzetetekhez Good vezetni. or bad. Jó vagy rossz végzetetekhez. It's not something to trifle with. Nem viccelni való It's dolog ez. not a little thing. Nem apróságról beszél. Your thoughts Gondolataitok, are everything. a gondolataitok minden. Thank you. We'll see you next time. Köszönöm szépen! Ez a felvétel a System 7 kizárólagos tulajdonát képezi. Sokszorosítása szigorúan tilos a System 7 írásos engedélye nélkül. Senki nem tudja garantálni, hogy az ezen a felvételen elhangzó gondolatok és állásfoglalások önnél is működni fognak. Mindazonáltal reméljük, hogy segítenek egy erős és jövedelmező üzlet felépítésében.